A téli ünnepekre készített ételek egy jelentős része került idén is a szemetesekbe. Az élelmiszerpazarlás magas mértéke ilyenkor még inkább megnő, pedig lenne alternatíva. Több tonnányi élelmiszer kerül a szemetes konténerekbe a hazai háztartásokból. Az arányt a téli ünnepek jelentősen növelik, ugyanis az ilyenkor vásárolt élelmiszer 10%-a a kukában végzi. Ha egyénekre vetítjük a számokat, akkor elmondhatjuk, hogy egy romániai lakós évente 520 adagnyi ételt dob el, azaz mintegy 150 kilogramnyit. Ha a szemetesbe került élelmiszert nézzük, akkor ennek 24%-a főtétel, 20%-a péktermék, majd a gyümölcsök és zöldségek következnek a sorban. Ennél a vásárhelyi lakó negyedi szemétgyűjtőnél 10 percenként eldobnak valamilyen élelmiszert. Ugyanakkor van módja az értelmes élelmiszer felhasználásnak is. Nekem két gyermeke van, és elosztottam. Úgy készítek mindig előre, hogy háromfele osztom magunknak, csak két kislányomnak. Mindenkinek családja van, s ők nem nagyon süteményeznek, mert dolgoznak. Ma nem úgy, mint régen, bármely órában lehet vásárolni bármilyen mennyiségben élelmiszert. Persze ehhez kell egy kis pénz is, de a lényeg, hogy lehet. Ezért eldobni semmiképpen sem szabad, mert ez olyan, mintha a pénzedet dobnád el. Ezzel az élelmiszerpazarlási arányjal egyébként felzárkózunk az Európai Uniós átlaghoz. Annak ellenére, hogy a hazai lakosok sokkal alacsonyabb fizetésből vásárolják meg az élelmiszereket.